Egyszer volt, hol nem volt, a Karib-tengeren túl élt egy kalóz, minden kalózok királya, aki nem volt más, mint Johnny Sparrow. Johnny Sparrow! Buenos días, pápa! Szervusz, fiam, már nagyon régen láttalak. Szeretnék neked adni valamit. Ez nem az. Már 2,23x10 a 9-en éves vagyok, és rossz a szemem, az egészségem. Ezt kell odaadnom neked, fiam. Tessék. Minek? Nem tudom, elestem, bevertem a fejemet, és közben még ájultan feküdtem. Egy nagy darab hang megszólalt, és azt mondta, hogy adjam oda a tájolót. Kösz. Nem néztik. Elnézést a késésért, én vagyok a tájoló. Majd én megmutatom, amit igazán szeretnél. A fekete gyöngy az. Push me, and then just touch me, so I can get my satisfaction. Push me. Már megint mi a bal? Már megint Johnny Sparrow. Johnny Sparrow kapitán! Mi van? Véletlenül kihallgattam, amint László kapitány neki adja oda a tájolót, ami a fekete gyöngyhöz vezeti. Ezt már komolyan mondom, nem hiszem el! Ezután Johnny Sparrow és legénysége elindult megkeresni a fekete gyöngyöt. Örökös napsütésben, szirén énekemmel, elcsábítom. Valahol egész télen, a szerelem tengerébe, színésznek üzennek, szállom. Télen, örökös napsütésben, kedves matróz, gyere ide! Gyere ide, kedves matróz! Kapd el a végét! Ne! Kedves matróz! Nem, szívem, nem! A szirén támadás után a tájoló megmutatta nekik a fekete gyöngyhöz vezető utat, ahol nem várt ellenségbe botlottak. Arra kell menni. Indulás! Hey! Ez az! Olyan ismerős vagy. Kiraboltalak már? Aztán. Nem baj. Ne szakítsuk meg a hagyományokat. Esküszöm, ha ezt megnyerjük, befestettem a hajam kékre.
Azt már nem veszed el? Ide adod! Nem adom. Nem adom. Ide adod! Nem adom. Ide adod! Nyomás! Mi? Vagy véget vetünk! Egyszer a kiszabadulok innen. Olyan nem lesz! Vagy meglátod? Itt fogsz megöregedni. Azt már lesheted? Uraim! A fekete gyöngy! Mi van? Szép volt, többet nem lövök! Mi amor? Neked bár... Itt a vége. Fuss el, Béla. Drágám, mit mesélsz a gyerekeknek?